Hol van a Nici? Hol voltál, Kendi? Hol voltál? Hol? Hol voltál? Sétálni? Hol van mama? Keresd meg mamát, hol van mama? Nincs itthon. Itthon van? Büdös még, nem szerepel. Hello. Nem beszélt a kicsával, mama? Tessék. Beszélj vele. Beszélj Na, mamára. mi van? Hol voltál, Kendi? Kendi, hol voltál? Hol? Voltál sétálni? Igen? Jaj, jaj, jaj. Volt sétálni a kutya. Igen. Hallod? Kendi? Nem akarod már. Hát meg kell mosokodjon. Kendike? Mi van? Mesélj valamit. Hogy vagy? Jól? Hát, Mama? ennyi volt. Hello, hello. Tessék. Ja. Mi? Megkér az elek meg? Gyere ide. Gyere. Feküdj oda le. Fekszel oda le. Ó, egyes. Ja. Vagyjuk ezt le.